Sziasztok! Az induló vállalkozások 40%-a egy éven belül csődbe megy, 3 éven belül pedig a 80%-uk. De mégis mi az oka ennek? Milyen hibákat követnek el ezek a vállalkozók? 5 olyan hibát hoztam most el ebben a videóban, amelyet lehet, hogy te is elkövetsz, és nem is gondolsz rá, hogy hiba lehet, viszont végzetes lehet hosszú távon, vagy akár rövid távon is. Úgyhogy maradj a videó végéig, és nézd meg, hogy mi ez az 5 hiba. Hát, ha tudok neked segíteni abban, hogy elkerüld a csődöt. Az első fő hiba, hogy nem terveznek az emberek. Gyakorlatilag megálmodnak egy vállalkozást, nagyon szépnek tűnik így álmodozás szinten, de nem kezdenek a realitás szintjén vele foglalkozni, tehát nem vesznek a kezükbe egy papírt, egy tollat, és nem kezdik el megtervezni ennek a vállalkozásnak mondjuk a működését, hogy milyen financiális, milyen tőkebefektetést igényel, hogy időben ezt hogyan fogják megvalósítani. A másik probléma az szokott lenni, hogy ugyan megvan a terv, de azt meg olyan végtelenségig csiszolgatják, hogy végül a cselekvés marad el. Tehát legfőképpen ez a két irány szokott a gond lenni első pontban összefoglalva, hogy nem próbálkoznak az emberek az álmaikból valóságot gyártani, illetve a tervezgetéssel annyi energiát elvisznek, elpazarolnak, hogy gyakorlatilag nem lesz végül is a vállalkozásból semmi. Nagyon fontos, hogy minden vállalkozást úgy érdemes elindítani, hogy az MPV módszert használni kell. Mutatom, hogy miről van szó. Például egy webshop esetében nem kell 500 darab terméket berendelni Kínából, és utána megpróbálni azt eladni, hanem esetleg egy termékkel kell próbát tenni a piacodon, az elképzelésedet kvázi visszaigazolni, tesztelni, és utána belevágni nagyobb tételben. Tehát először tesztelünk, és utána pedig belevágunk. Hiba, hogy rossz a pénzügyi menedzsment. A pénz az a vállalkozás vére, hogyha az nem kering, hogyha az nincs, akkor a vállalkozásod meghalt. Ahhoz, hogy ez a működő vállalkozás létre tudjon jönni, nem csak álmodozni kell, hanem komolyan meg kell tervezni a pénzügyi részét is ennek a vállalkozásnak. Nagyon sokszor elkövetik azt a hibát, hogy a leendő vállalkozók csak a bevétellel számolnak, és a közvetlen költségeket még esetleg figyelembe veszik, de a közvetetteket nem. Például nem számolnak olyan költségekkel, mint a bérbevétel, nem számolnak a továbbképzési költségekkel, a marketinggel, a hirdetéssel, a szakértők igénybevételével, ami nagyon sokszor befolyásolja, hogy például milyen értékesítési görbét fut be egy vállalkozás mondjuk adott termékkel, adott szolgáltatással. Tehát nagyon sok olyan költségtételt nem vesznek figyelembe, ami viszont fontos, hogy meg lehessen határozni ebből, hogy milyen eredményre számíthat az a vállalkozás. A másik probléma az, hogy nagyon sok esetben nem számolnak a felmerülő adókkal, egyáltalán nincsen adótervezés, ez kimarad, és úgy gondolják, hogy ez gyakorlatilag nem egy olyan nagy tétel, ezt majd rendezik abból a bevételben, amit nagynak éreznek. Mikor szembesítem őket azzal, hogy a bevétellel kapcsolatosan milyen költségek fognak majd várhatóan felmerülni, akkor nagyon sok vállalkozó meglepődik, hogy milyen kevés maradék pénz, milyen maradék haszon marad adott termék vagy szolgáltatás értékesítése után. De mindenképpen érdemes ezzel már előzetesen tisztába kerülni, mintsem később meglepetés érjen, és netán csődbe menj. Hiba, hogy nagyon rosszul árazzák be magukat az induló vállalkozások. Vagy nagyon alulárazzák magukat, vagy nagyon magas árat képzelnek el a szolgáltatásukért, vagy pedig egyáltalán a piachoz igazítják az áraikat. Ez egy hiba. Alapvetőleg mindig abból kell kiindulni, hogy amilyen szolgáltatást vagy illetve terméket értékesítünk, az milyen értéket képvisel. Ez az értékteremtés nagyon fontos kapcsolódása van ennek a témának, mert hogyha nem tudja az adott vevő, hogy ez a bizonyos dolog, amit ő vásárolna tőled, akár termék, akár szolgáltatás, az milyen értéket képvisel, ezt te rosszul kommunikálod, és ebben nagy jelentőség van a marketingnek, akkor gyakorlatilag nem fogja tudni párhuzamba hozni, nem tud egyenlőségjelet tenni a kért díj, ár és az értéke közé, amit te nyújtasz. Tehát fontos, hogy értékalapúan próbáld az értékesítésedet, az árazásodat kialakítani, nem pedig a konkurenciához, és nem pedig az összegeket figyelve, hogy ki mennyire árul valamit. Nagyon sok esetben van az, hogy áron alul árulnak olyan terméket, amely megfelelő kommunikációval, edukációval sokkal magasabb összegen eladható lenne, ez mindig az termékekre és szolgáltatásokra is. Tehát az árazásodnál nagyon fontos, hogy az értékalapúság megjelenjen. A következő hiba, hogy nincs ügyfélszerzési stratégia. Gyakorlatilag elterjedt köztudatban az a tévhit, hogy jó bornak nem kell cégért. Ez egy nagyon nagy hiba, hogyha így gondolkodsz. Gyakorlatilag a mai világban mindenkinek szüksége van hírverésre.
Valamilyen úton, módon meg kell találni a vevőnek a te termékedet, a te szolgáltatásodat, és gyakorlatilag, ha belegondolsz, hogy mekkora nagy piac van, akkor erre azért kicsi esély van, hogy pont téged fog kiválasztani, annélkül, hogy téged megismerne. Mindenképpen fontos, hogy legyen valamilyen marketing csatornád, lehetőség szerint valamilyen ingyenes, amin el tudod érni a te célközönségedet. Persze ezt tisztáznod kell először, hogy a termékednek, illetve szolgáltatásnak ki a célközönsége. Ez egy külön videó része lesz majd, és ezt is el fogom mondani, hogy hogyan kezdje ez hozzá. De hogyha már ezzel tisztában vagy, akkor már ki fogod tudni alakítani azt, hogy milyen marketing stratégiával tudod őket elérni. Azért fontos az ügyfélszerzés, mert hogyha nem tudod kontrollálni és nem tudod befolyásolni, hogy az ügyfeleid milyen gyakorisággal és milyen mértékben, nagyságban vásároljanak, nincs erre ráhatásod, akkor gyakorlatilag egy teljesen szeszélyes bevétellel számolhatsz, és így viszont az állandó költségeid lehet, hogy megeszik a vállalkozásodat reggelire, és gyakorlatilag a csőd borítékolható. A következő hiba, hogy rossz a mindsette a vállalkozásnak, a vállalkozónak. Sokan úgy gondolják, főleg ugye a médiából tapasztalt információk alapján, vagy szerzett információk alapján, hogy ha egy vállalkozásba belekezdek, és amúgy jó az ötletem, akkor majd én nagyon gazdag leszek. Ez sajnos nagyon nincs így. Viszont a kezdeti kudarcok nagyon sok embernek elveszik a kedvét, nagyon hamar feladják. Sokszor azelőtt adják fel, hogy éppen beindulna az adott vállalkozás, illetve azt is figyelembe kell venni, hogy ma már egy induló vállalkozásnak azért 1-2 évet kell adni ahhoz, hogy az teljesen ki tudjon teljesedni, és a bevételeit megfelelő módon tudja hozni. Tehát, hogyha nem szánsz időt erre, hogyha nem vagy hajlandó tanulni, nem vagy hajlandó okulni a hibákból, edukálni magadat, és folyamatosan tanulni, és újabb megoldásokat keresni a problémák megoldására, és minél jobbá válni, akkor nem vagy kitartó, akkor gyakorlatilag az van, hogy teljesen fölöslegesen kezdesz bele a vállalkozásba. Tudniillik, a vállalkozás nem sprint, a vállalkozás egy maraton. Nagyon sok olyan maraton képzelj el, ami gyakorlatilag hullámvölgyekkel is rendelkezik. Van, amikor nagyon jól megy, van, amikor pedig völgybe kerül a vállalkozás, 1000 körülmény hat rá, gondolj csak a Covid-ra, ami pár évvel ezelőtt volt, hány vállalkozást érintett, és bármikor történhetnek hasonlóak. Tehát, hogyha nem vagy kitartó, nem vagy hajlandó edukálni magadat, nem bízol magadban eléggé, illetve úgy érzed, hogy te mégse vagy alkalmas vállalkozónak és bizonytalan vagy magadban, akkor nem érdemes belevágni a vállalkozásba, mert ez egy erős kihívás, aminél a kitartásnak nagy jelentősége lesz. Hogyha ezeket a hibákat elkerülöd, akkor nagy eséllyel megúszza a vállalkozásod a csődöt. Hogyha szeretnéd, hogy bármelyik témát bővebben kifejtsem, akkor jelezd kommentben, vagy lájkold a videót, de a legjobb, hogyha a kommentben leírod, hogy mely téma az, ami ezek közül téged leginkább érdekel, és akkor egy bővebb, kifejtősebb videót csinálok arról a témáról, jobban el fogom magyarázni, hogy hogyan tudod ezeket a problémákat, ezeket a hibákat kivédeni, milyen lehetőségeid vannak arra, hogy ezeket kezeld, illetve milyen módszereket tudok neked javasolni arra, hogy azokon a területeken, amiknél úgy érzed, hogy nálad probléma van, pozitív erőlépés történjen. Örülök, hogy itt voltál és megnézted a videót, hogyha tetszett, akkor mindenképpen lájkold, iratkozz fel a csatornára, a csengőt se felejtsd el bejelölni, hogy kapjál értesítést a következő videóról, és ahogy említettem, kommentben írd be, hogy téged melyik téma érdekelne a videóban felsoroltak közül. Örülök még egyszer, hogy itt voltál, remélem, hogy jössz legközelebb is. Hello!